Az ötös. 5 világkép, 5 kérdezési stílus, 5 személyiség, 5 ismerős. Ma délelőtt várja önöket az ötösben Havas Henrik. Jó napot kívánok! Hát egy rakáskönyv van itt az órám előtt. Az első 3-4 órában egy kiadót mutatok be, a Tarandusz kiadóról más szó esett, mert itt volt a stúdióban Réti Attila tulajdonos ügyvezető. Most ellenben itt van Kovács Attila Zoltán főszerkesztő, és Molnár Csaba szerző. Jó reggelt! Jó reggelt! 3 könyvet küldött nekem a kiadó. Molnár Csabától a 3 kristály legendája című könyvet, aztán egy könyv, amely engem zavarba hozott, meg G és N urak vannak megjelölve szerzőként, Zsír Balázs olajra lép, és hát ugye a főszövegben van ilyen, hogy Lázár Ervin azt mondja, figyelemre méltó művet alkotott Gángoly Attila és Novák Valentin. Nekem ez ilyen írójátéknak tűnt, hogy G és N urak az egyik Valentin, a másik meg Gángoly. A főszerkesztőt kérdezem, mit kell róluk tudni, mert itt közben például alatt kiderült, hogy ez már nem is az első kiadás, és na szóval, hogy volt ez? Hát ennek volt egy régi kiadása, jó pár évvel ezelőtt, egy másik kiadó jelentette meg minimális példányszámból, ugye erre cinikusan utal is valahol az impresszum a kötetnek, hogy az első kiadás 0 példánya pillanatok alatt elfogyott. De hát ezt tudni kell róla, hogy annak idején, amikor Valentin nekem beküldte, én meg másik kiadóban voltam, én is olvastam annak idején, csak aztán nem mertem fölvállalni, mert ugye a kortárs anyagoknak a kiadás, az ugye a mélyrepülés, az nem mostanság kezdődött, hanem jó pár évvel ezelőtt. És aztán a Valentinék pályáztak a másik kiadóval, akkor még pénzben jobban álló NK alapítványnál, és kaptak valamennyi pénzt. Nemzeti kulturális alap. Nemzeti kulturális alap, igen. És akkor valamilyen összegű pénzt, tudomásom szerint nagyon keveset kaptak, és abból jelent meg egy ilyen pár százas példányban az első kiadás. És aztán a Valentinél tovább írták, tehát az a szerzőpáros tovább dolgozott, hiszen ez olyan együttállás az ő írói életükben, hogy erre a regény folyamra, vagy pikareszk regény folyamra egymással szerződtek, úgymond, hogy képletesen fogalmazza. Segítsek, hogy azoknak, akiket ez a könyv érdekel, nekem az Indul a Bakterház jutott eszembe. Hát, de nem egy rossz hasonlat szerintem. Nem, és nagyon sok... Szóval Bendegúz kicsit nagyobban. Igen, Bendegúz mondjuk utóbbi 20 évben. Tehát igen. Felolvasok belőle, jó? Szilanyám a könnyűvérű Petrenc és Aranka maga volt a modern Mária Magdolna, és mindenki máshoz hasonlított, inkább csak korunk szentjének anyjához nem. Szavahihető, mérsékelten hazugtanúk állítása szerint egy iszákos arabbal is összeszűrte a levet. Az egész a legvírosabb éjszakán történhetett az 1001-ből, később anyám, mikor az orvos megkérdezte tőle ki az apám, csak ennyit mondott, talán az a szeszkazán szír. A szír szót félreértették, és illett a családnevem Zsír. Keresztnevemet pedig nagyapám Petrenc és Balázs után kaptam, a ifjú években matróz, idegenlégiós és Amazónia zárójelben romantikus legtűrbe ülő kajmán vadásza volt. Kalandvágyamat is tőle örökölte. Egyébként én nagyon jól szórakoztam. Ennyi baromságot összehordani, ez valami egészen elképesztő. Hát igen, de úgy baromság, ugye, hogy amikor azt azért tegyük idézőjelbe, szóval nem a profán legtűr vonalában mutatkozó baromság ez, hanem azért mind műfajában, mind stilisztikailag, mind pedig irodalomtörténetileg, vagy kultúrtörténetileg azért nagyon-nagyon egyveleg. Tehát ugye, ha csak azt veszem, hogy a Zsír Balázs túl ezen, hogy ezen a Szír, meg ezen a Balázs történeten belül alakul a neve, azért ennek vannak irodalomtörténeti előzményei. Hát ugye visszamennek egészen a Gilbert regényig egyébként, és igen, onnan van igen, ha meg a műfajt nézem, ugye magát ezt a csavargó regényt, ugye ezt a spanyol eredetű műfajt, ami 16. századigban meddig nyúlik vissza, gyakorlatilag abban a lehetőségben, amit a pikareszk felkínál, tehát amit a műfaj maga fölkínál, azt ők tökéletesen hozzák, csak azzal a finom áthallással, hogy ez a Zsír Balázs csavargás, vagy ez a kulturális, interetnikális, a magyar irodalomban vándorlásnak az áthallásai tulajdonképpen a rendszerváltozástól errefele eső korszakra mutatnak mindenképpen. Petőfi Sándor a halál utáni élete zárja egy világforradalmár vallomásai.
7 óra körül eszméltem fel a környéken, csak orosz ulánusokat láttam, 4-5 fős bandákban fosztogatták a hullákat, a sebesülteknek pedig elvágták a nyakát. Egyetlen szerencsém az volt, hogy engem egy franciás műveltségre szertett tiszt akart kirabolni, de amit ruhámban kotorászott, megtalálta jegyzeteimet, versvázlataimat, és bárgyú tisztelettel bámult rá, mikor vízért nyögdécseltem. És aztán elkerül Szibériába, aztán Kínába, ott részt vesz a Taiping felkelésben, onnan Közép-Amerikába, meg innen Indiába, a szipolylázadásban vesz részt, nyilván a bengáli rebbelisek mellé állt, aztán Itáliában, hát nyilván Parmában, Toszkánában és Modénában népharag, Garibaldi, aztán lengyel fölkelés, Új-Zéland. Na, ez nekem új volt. Eddig tudtam követni egyébként. Hát Új-Zéland az egy új elem benne egyébként, és ugye ha történelmi kontextus keresünk benne, akkor nem is nagyon van. De hát ugye ez a ficskának, a pikaresznek a lényege, ugye, hogy olyan elemeket is beemel, amihez nem feltétlenül kötődik semmilyen, vagy valamilyen kultúrtörténeti vagy történelmi konnotáció. A 6. füzetben a Romlatlan Halember című 6. füzet első fejezet úgy kezdődik. Első fejezet, amelyben lógóral, zárójel másként szaglószervel és hasonlóan nem hiszem térek meg a hitvesi ágyba, a 4 lábbal közönye pedig keserű pirula. Na, akkor nézzük a következő könyvet. Molnár Csaba, a 3 kristály legendája. Azt mondja, hogy hol is van az életrajza? Itt van az életrajza. Ebből kiderül, hogy üzletember. Mondhatjuk. Közgazdászként végzett, ugye? Igen. Aztán Szegeden, ami nekem nagyon kedves, szociológiát végzett. Aztán, ez tetszik nekem, a történelem és a szépirodalom megmaradt édes szenvedélyének, mert hogy vezetői munkaköröt töltött be a Baranyatej RTN, a Kaiserfood és a Budapesti Részvénytársaságnál. Így igaz. Na, mi ez az édes szenvedély? Hát én azt gondolom, hogy a középiskolás irodalomtanárom még mindig nem tudott megbocsájtani nekem azért, hogy én közgazdasági pályára mentem, és nem az irodalmat vagy a történelmet választottam. Miért? Szaknak. Mit mondhatod középiskolásként? Hát, fogalmazásaival vette el a lábáról a tanárát, vagy versekkel jelentkezett? Nem, versekkel nem. Tehát a versírást én körülbelül olyan 8-9 éves koromban abba hagytam, és onnantól kezdve csak prózával próbáltam meg foglalkozni. Egyébként szép meg lett melákember, tehát nyugodtan elmehetne röplabdázónak, súlyemelőnek, boxolónak. Köszönöm. Hogy állt a sporttal? Hát versenyszerűen nem sportoltam, inkább hobbiszerűen, a tenisz maradt meg egészen a mai napig. Dicséretes. Szóval visszatérve az irodalomhoz, igen. Mit olvasott és a prózában mit írt? Mivel rögtön nagyregénnyel jelentkezett? Nem, én mindig novellákat írtam. Novellákat írtam. Jobbára az asztalfióknak, inkább önmagamat próbáltam kiírni. A főszerkesztő magára mutogat, tehát nem küldött olvasni valót? Hát én a főszerkesztő urat ismerem körülbelül 2 hónapja, úgyhogy... Összvisz, úgyhogy nem, ő csak manapság olvasta a novelláimat, mert ugye a Tarandusznál előkészületben... Ja, de azt hozzá kell tenni egyébként, azt nem mondtuk, hogy a Tarandusz most októberben mutatkozott be sajtótájékoztatón, tehát nem egy nagy gála keretében. Igen, New York káviás, stb. Aha. Szóval hogy csöppent bele ebbe a dologba? Ezt nem, hát még ott tartozunk, hogy indult, és egyébként ez példa lehet egyébként, hogy felnőtt korban is érdemes belevágni. Igen, tehát én novellákat írtam mindig is, nagyon kevesen ismerték a novelláimat, nem nagyon mutogattam. Nem is küldte? Nem is küldtem. Egyetlen egyszer próbálkoztam meg, egy novella pályázatra készítettem egy külön novellát. Megmondom őszintén, az el is vette a kedvemet. Már az eredményhirdetés el is vette a kedvemet, utána két évig tollhoz, meg papírhoz nem nyúltam ilyen tekintetben. Egyébként hadd kérdezzem meg, hogy nem gondolt arra, hogy esetleg keres magának, utálom most már ezt a szót, igen, mentort. De most ezt halál komolyan kérdezem, mert most mondok magának egy példát. Tehát amikor az én első írásaim megjelentek, igen, akkor Katona Éva az Élet és Irodalom Report rovat vezetője felkarolt, felvett telefon, vagy Boldizsár Irán, azt mondta, hogy fiatal ember magának érdemes ezzel foglalkozni. Így értem én azt, aki kedvet ad, apróságokban segít. Szóval érti, ez olyan, mint otthon megtanulni zongorázni. Szóval én azt gondolom, hogy az írás ránézésre egy egyszerű dolog, pedig hát valójában nem annyira. Már mindjárt megveszünk a főszerkesztővel.
Nem, azért nem, mert én mindig hobbinak tartottam az írást. Tehát nem gondoltam, hogy egyszer, valamikor, bármikor is hivatásszerűen fogok ezzel foglalkozni. Most sem gondolom azt, hogy ez így lesz. És a novella után igazándiból ez az első regény, ez az első hosszabb próza, és ezt sem igazán a nagy közönség számára kezdtem el írni, hanem a fiamnak, az idősebbik fiamnak, Marcának. Most ezt hogy kell elképzelni? Tehát írt egy-két oldalt, aznap este felolvasta a gyereknek? Az első fejezetet írtam meg, illetve igazándiból az első fejezet sem volt még teljesen kész. Ezt felolvastam a gyereknek, a gyereknek ezt tetszett, de akkor volt a Marcell 10 éves, ugye ez 4 évvel ezelőtt történt, akkor én ezt félreraktam, és a tavalyi évben mutattam meg néhány embernek ezt az első fejezetet, akik arra biztattak, hogy írjam tovább, mert ez marha jó. Na most be kell vallanom, hogy én gyerekként sem olvastam verset, de verset sokat olvastam, de mesét nem. De Verne könyveken meg jókain nőttem fel. És Harry Pottert sem olvastam, Skifit sem olvasok, és nem nézek moziban sem. Úgyhogy az első fejezetet élvezettel olvastam, a Gettysburgi csata, na ez az, ami nekem nagyon bejön. Aztán az öltözőszekrény amennyit van maradt, és a kis szám aggódva nézte, hogy kibújik onnan ki a válfaember, vagy mit tudom én, akkor így becsuktam ezt a könyvet, és azt mondtam, hogy ezt majd továbbadom valamely gyermekkorú rokonnak, mert ez nem az én műfajom. Hát, hogy most már a főszerkesztőt kérdezem, szóval biztos, hogy jó, hogy ezek a szellemek, meg mindenféle furcsa kalandos történetek így, meg kristály, meg minden, szóval hogy van ezzel a főszerkesztő? Maga kedveli ezt a műfajt? Hát kell, hogy kedvelje egyébként. Hát két oldalú a történet. Egyrészt a gyerekeim miatt ugye olvasom, mászkálok ebben a témában. Másrészt pedig az, hogy az írói szabadosság, az írói szabadság, mint tematika. Na bocsánat, szabadosság vagy szabadság az... A szabadosság az a stílus kérdése, de ugye mindjárt kitérek arra is. De az, hogy az írói szabadság mit enged meg egy írónak, és azt, hogy ő leadja a kiadónak, azt én nem bírálom felül. Tehát ugye én semmilyen fajta szöveggel szemben nem előítélettel állok hozzá, tehát ugye ez ugyanúgy érinti a beérkező anyagokat is egyébként, mint mondjuk azt, amelyiket mondjuk esetleg elsőre kiválasztanék, ahhoz, hogy megcsináljuk vagy nem. Tehát az, hogy az írói téma az mi, az nem az én kompetenciám. Hogyha olyat ír, vagy úgy írja meg, és akkor most itt visszamehetünk a szabadosságra, és ugye, hogy most egy téma kibontásán belül stilárisan milyen helyzetből, vagy helyzettudatból írja ezeket a szövegeket, azt én már felül tudom bírálni. Most a Három Kistály legendájánál ugye van egy másik helyzet is, ugye, hogy én utolsóként csatlakoztam a kiadóhoz, tehát ugye ezt én már tulajdonképpen kész PDF-ként olvastam ezt a könyvet, gyakorlatilag a megjelenése pillanatában került hozzám az anyag, úgyhogy ez olybá tűnik, mintha én lennék, mintha lektora is lennék rögtön ennek a könyvnek, és hát arról nem beszélve, hogy mint amit végigolvastam, azért látom azokat a tematikus pontokat, amelyekhez a könyv igazódik. Tehát ha azt mondom, hogy ez egy ifjúsági regény, egy fantáziavilágban játszott ifjúsági regény, akkor megállja a helyét. Ha azt mondom, hogy egy fantasy regény, a műfaj minden sajátosságával együtt, akkor megállja a helyét. Ha azt mondom, hogy egy olyan felnőtt meseregény, amelyik ugye a mesevilágát tükrözteti vissza ugye a mai korra, illetőleg ugye a mai kor furcsaságaira, akkor az is megállja a helyét. Tehát nagyon sokrétű az a keresési támpontrendszer, ami alapján be lehet lőni egy könyvet, hogy jó-e vagy nem. Vagy na most jöjjön egy reklám, és aztán folytatjuk. A Taranduszkiadó főszerkesztője és az egyik amatőr szerző nem sértődik meg, ugye? Nem. És az egyik amatőr szerző Molnár Csaba vendégünk, a Három Kistály legendája című könyvből kérem meg, hogy olvasson föl egy oldalt, és aztán magyarázza el nekem, aki eleve fenntartással kezelem az ilyen fantasy mese és nem tudom milyen könyveket, szóval. Na halljuk. Moróc többi gun társához hasonlóan kizárólag fémből készült, az eszkimók iglújához hasonló építményben lakott. A gunok a fémek megmunkálásának titkát már törzsfejlődésük korai szakaszában elsajátították. Más választásuk nem igen volt, mivel védelmet számukra csak a fémek nyújthattak. A gunok kénytelenek voltak együtt élni azzal a veszéllyel, amelyet a mozsok állandó támadásai jelentettek. Moróc népe egymással ritkán harcolt, annál többet küzdött a mozsokkal.
A hatalmas, homárforma állatok 8 ízelt lábon jártak, és 4 borotvaéles ollójukat csattogtatták. Testüket kemény páncél védte, megölni szinte lehetetlen volt őket. Sebezhető pontjaik egyedül a szemeik voltak, ám ezekből nem kevesebb, mint 6-tal rendelkeztek. A fémek kettős célt szolgáltak a gunok életében. Nagyszerű szúrófegyvereket kovácsoltak belőlük azért, hogy egy-egy most támadáskor az ellenség szemét kiválják velük. A lakóépületeiket is fémből alkották, mivel csak a fémek tudtak biztos védelmet nyújtani a mozsok ollói ellen. A gunoknál a férfiak, ha kinőttek a kölyökkorból, vagy a kovácsmesterséget választották, vagy vadászok lettek. Vadászni lehetett a szószákra és rozsokra, ez utóbbiak úgy néztek ki, mint a mozsok miniatűr kiadásban ízletes hússal. A legbölcsebb kovácsokból és a legbátrabb vadászokból kerültek ki a gun közösségek vezetői. Egy-egy közösségen belül 80-100 gun élt. Mindannyian kékkezes lábast hordtak, amelyeket a nők készítettek a kölyökgunok segítségével. A kölyökgunok felnőtt korba 100 évesen léptek, emberi léptékkel ez hozzávetőlegesen 17 éves kornak felelt meg. Moróc most harmadik kezével azért vakargatta a fejét, és nem a hasát simogatta vele, mert igen gondterhelt volt. Moróc együtt lakott Korc nevű testvérével. Moróc a vadászok, Korc pedig a kovácsok közé tartozott. Jó testvérekként szerették egymást, Moróc el sem tudta volna képzelni az életét Korc nélkül. Jó. Kérem vissza. Na szóval, azért választottam én ezt az oldalt, mert itt már megálltam. Mert ha én most felolvasnék a 7 éves Zsófinak, de akár a 13 éves Kingának az unokákról van szó ebből a könyvből, akkor azt mondja, Moróc, ez nekem a mócokra emlékeztet, ezek ilyen vadrománok voltak. Hegyi románok, igen. Hegyi románok. 48-ban ők írtották ki a nemesi udvarházak népét. Hát legalábbis a nyugati észhegységből lejöttek, ugye? És igen. Na most ez a gunnál már erre zavarban voltam elmagyarázni, most itt fegyverről van szó, vagy ez valami, nem tudom mi. Az eszkimok iglújához hasonló kizárólag filmből, akkor el kéne magyarázni a gyereknek, mert szerintem egy 7 vagy 13 éves gyereknek nem ugrik be, hogy az eszkimok jégből épített. Hát, akkor már be, azért már tudják. Nem benne biztos. Aztán a film megmunkálásának törzsfejlődési korai szakaszában Moróc népe a mózsokkal, homárforma állatok. Na most nem sok ez egy gyereknek? Már nekem felnőttként sok. Hát igen, Kovács Attila, Zoltán, Péter János zárja rázza a fejét, hogy nem sok. Hát amúgy, ha csak tematikusan belegondolok, hát ugye most akkor menjünk vissza az előbb emlegetett Harry Potterre, vagy beszélhetünk a Narnia Krónikáról. Na ez az, ami nekem tök sötét, tehát elvi alapon nem veszek a kezembe ilyeneket. Hát mondom, én meg a Pottert annak idején az elsőt, én még angolul olvastam, még be se jött Magyarországra. Tehát ugye érintett vagyok, ugye mondom a gyerekek révén. De nem innen kell megközelíteni a kérdéskört, mint ahogy ezt a könyvet. Nem bonyolult, ez csak ennyit akarok kérdezni. Nem, törzsfejlődéstől kezdve az iglún keresztül igen, már az is egyébként, hogy emberi léptékkel hány éves. Mert ugye tudjuk, hogy a gerinces állatok nem annyi ideig, mint az emberi, stb. De ez már itt az evolúciót is el kéne magyarázni. Hát nem, semmit nem kell elmagyarázni. Most támadáskor az ellenség szemeit válják ki a szúrófegyverekkel. Na. Tehát mondom, a megközelítési pont az nem... Tehát jó, akkor maradjunk abban a szerzőt, kérdezem, hogy adta elő ezt a gyereknek a szemkivályástól kezdve, a film törzsfejlődésén keresztül, a mellkasból kinőtt harmadik kart. Hát így, hogy le van írva. Én ezt elolvastam, megkérdeztem, hogy ez tetszik-e neki. Hány éves a gyerek? Hát a gyerek most 14 éves múlt, de amikor ezt legelőször felolvastam neki, akkor volt 10. Mert akkor ugye még csak az első fejezet. Nézze Havas úr, tehát ez a könyv, ez gyakorlatilag... Na, egy filmből készült gun, akinek allergiája van. Mi? Na szóval, nekem semmi bajom, ha a gyerekek zabálják, akkor nagyon örülök, de... Nem mondom, hát ezt a mitoszok, meg az adomák, meg a legendáriumok felől kell közelíteni. Tehát ahogy amúgy visszamegyek az irodalomtörténetben, mondjuk egészen Homéroszig, ugye a fantasztikum,
az emberi világ feletti világnak az interpretálása már ugye már a tévai mondakör, trójai mondakörnek ugye a része. De ugye ha nagyot ugrok mondjuk, és azt mondom, hogy a fantasy irodalom, amelyik ugye nyilván használja ezeket az attribútumokat, toposzokat, mi egyebeket, ugye, amit a mindenkori univerzális mondavilág vagy legendáriumvilág megőrzött és ugye áthagyományozott ugye a következő és következő generációkra. A fantasy irodalom, vagy a fantasy kultúrkör, vagy mitoszkör, nevezzük bárminek, tulajdonképpen ezeket az ismert szüzséket, toposzokat írja újra. Az egy másik kérdés persze, hogy nyilvánvaló, ugye van egy technokrata rávetülés a történetre, hiszen ha mondjuk a scientista Hubbardnak a főművére gondolok, ami ugye, nem tudom, 80-as években mikor jelent meg annak idején, hogy ez a Háború a Földön című teljesen fantasy kötet, ami az én véleményem szerint olvashatatlan egyébként, de film is készült belőle. Az például ugyanezt a játékot űzi egyébként, és nem vallási köntösben, tehát nem azért hoztam most föl, mert a scientista köntösben, hanem az, hogy a fantasy meg a sci-fi oldaláról ezeket a toposzokat beágyazza egy olyan jövőbeli történetbe, amikor ugyanezek a fémházak, a üvegfalak és nem tudom, a idő és a tér dimenziójának ugye a furcsa átjárás lehetőségeit biztosítva, tulajdonképpen újraírja ezt az univerzális, autentikus, ha úgy tetszik, kanonikus mitoszt. Akkor most a szerzet kérem, hogy bontsuk le. Érdekelne, hogy ez hogy készül. Egy ilyen könyv. Hát ez teljesen nyilvánvaló, hogy vannak figurák, a figuráknak tulajdonságai, összefüggések az idősíkok, hogy megy előre. Tehát ezt hogy szerkesztette meg? Hát ugye én nem vagyok tipikusan az író, aki leül, elkezd írni, és akkor majd a cselekmény majd megy, amerre megy. Csak akkor ülök leírni, hogyha megvan az egész elejétől a végéig. Már amennyiben, hogy? Hát honnan megyünk és hova tartunk? Igen, honnan indulunk, hova tartunk, és hogy az egyes síkok, mert ugye itt nagyon sok szálon fut a cselekmény, tehát ezeket a szálakat először ki kell dolgozni, és akkor utána lehet úgy összekeverni, amivel talán a feszültséget folyamatosan fent lehet tartani. És van egy rettentesen feszített szerkezete a könyvnek, tehát nem véletlenül áll 3 részből, nem véletlenül vannak közjátékok benne, és nem véletlenül 6 fejezetből áll egy rész. És ez a szimmetrikus szerkezet, ez abszolút segíti az írást. A következő regény is ilyen lesz. Tehát egy abszolút szimmetrikus felépítésű, egy abszolút kidolgozott vonalvezetésű, és amikor ezek megvannak, és ezek a szálak kidolgozásra kerültek, akkor lehet leülni és írni aprólékosan. Most az életrajzában olvasom, hogy 2011-ben. Az idén van. Igen. Igen, hát én már átkalandoztam jövő évre, 2012-re. Szóval idén a Hungarovox íróiskoláját végezte. Engem egyszer meghívtak el adást tartani, hogy kell írni, akkor a bajban voltam, azt marhára nem tudom elmondani. Van igen. Technikája a dolognak, különösen a riport regényeknek, azt úgy el tudom mondani, hogy lehet megcsinálni, de a szép irodalomnál nem tudom, hogy lehet egyáltalán tanácsot adni. Nem, de nem is erre. Mégis, hogy működik egy íróiskola? Hát szerintem az íróiskola jó, és ebből a szempontból a Hungarovox tökéletesen megfelelő volt, hogy iratnak az emberrel. Tehát folyamatosan iratnak. Tehát írni kell, megadják a témát, abban a témában el kell készíteni egy novellát. Mondjon egy példát, amit megoldott, sikeresen megoldott. Hát ugye a Valentinnek voltak ezek a rövid novellái, írjunk állatmesét. Egy sorosat, meg írjunk állatmesét, fél oldalasat. Állatmesét? Állatmesét, igen. Tehát egy soros állatmesét, illetve mondjon fél egy oldalat. példát, hogy oldott meg egyet? Mesélnel egy állatmesét. Egy egysoros állatmesét? Hát egy sorosat meg egy... Hát most idézni kéne azt az egy sort. Hát nem kell fontosan nagyjából. Áll a dicső oroszlán a hegytetőn, és sörényébe tép a szél. Picit sajnálta, hogy ez egy állatkertbe történik. Tehát ez egy rettenetesen leegyszerűsített állatmese, amit azért mindenki másképp oldott meg. Tehát, de az a lényeg, hogy folyamatosan iratnak az emberrel. Egyébként kedvenc szerzők? Magyar vagy külföldi? Lehet ez az. Lehet ez az. Hát én a 20.-21. századi amerikaiakat nagyon szeretem. Tehát na, azon belül. Telenyák, Bukowski. Bukowski? Igen. Hát annyira távol áll magától Bukowski. De attól még szerethetem. Hát igen, csak nekem is Bukowski óriási kedvencem.
és valamikor, amikor az ember ír, akkor akaratlanul is beugrik, vagy Truman Capote, vagy nem tudom, Fitzgerald, vagy Hemingway. Szerintem az biztos, hogy nyugodt szívvel vállalhatjuk, hogy kik a kedvenceink, nem? Igen, abszolút nyugodt szívvel vállalhatjuk, de az az igazság, hogy tehát ön most beleolvasott a Három kristály legendájába, azért az én novelláim, azok, ugye a főszerkesztő úr tudná elmondani, azok teljesen más szinten mozognak. Hát azokból nem olvastam. Igen. El is olvastam volna, de ilyen gunok, akik acélból vannak és vakarják a harmadik kezük a alsukat, nekem az annyira nem jön be. Ellenben még negyed órát maradnak a Tarandusz munkatársai, és most hírek jönnek. Klubrádió. Tények. Vélemények. 5 világkép, 5 kérdezési stílus, 5 személyiség, 5 ismerős. Az 5-ös mai beszélgetőtársa Havas Henrik. Folytatjuk. Van itt egy könyv, amelynek szerzője Szappanos Gábor, és akit a főszerkesztő képvisel, a Királynő mélyén, kérdezte, hogy beleolvastam-e. Beleolvastam, igen. Szóval, most ebből én olvasok föl. A dolog lényege, gyorsan mondja a tartalmát, miről szól. Tehát itt egy krúdi... Árregény, tehát nem krúdi. Árregény. Tehát egy árregény pasztis, lehet azt is mondani műfelé, ugye, tehát ugye stílusban ugye benne utazik ugye a krúdi művekben, egészen pontosan vagy szűkítve ugye gyakorlatilag a krúdi történetein belül ugye a Szimbád történetekben. Tehát ugye az 1001 éjszaka és a Szimbád történeteknek egyfajta újraírása, tehát ugye Szappanos marad a hagyományban, tehát ugye a 1001 éjszaka hagyományában, de ugye mind stílban, mind pedig tematikában ugye kvázi olyan, mintha megírná a Szimbád 8. utatását. Az első jelenetben Majmunka miében, szalonjában, az asztal körül az Orfeum táncos női ücsörögnek a főhősünkkel együtt. És az alter egójával. Hát az meg nem jött meg. Az majd aztán csak megjön. Na most mit kezdjünk egy ilyen mondattal? A Szösziről van szó. Azt mondja, a Szöszi ült a székén, történetesen velem szemben, spongyolája kezdett szétcsúszni a hasán, hiszen az előbb, amikor visszatért, csak összefogta magát. Nyilván azt hitte rövid jelenéssel lesz, mint olykor az Orfeumban, ahol néha csak át kell igbenni a színen, piros posgás arcú szárny, pillanra begtető áthatlan angyalkakért. Unott ábrázata lebigyeztett ajakkal ült, mint a művésznök általában, fiatalkora ellenére olyan életunt volt, mint 3 Rákóczi téri vénkurva együttvéve. Szóval ez az. És aztán megjön Szindbád, aki az Álszindbád, vagy hogy hát is a feltámasztott alter ego, ugye, tehát a Krúdiban ugye meglévő állandó feltámadás történeteknek ugye az újramesélése. Na most legyen őszinte. Tehát ezek itt elkezdik ütni-verni egymást, ami kezük közébe kerül, de mind a kettő roppant erős és szívós, nem jutnak semmire, és akkor az alter ego azt mondja, hogy másképp döntsük el ezt a versengést, és mivel hajókötél nem áll rendelkezésre, ezért egy vassodronnyal, amit egy vaságyból kapkodnak ki, hozzá kötözik a Gyulát. Milyen Gyula? Kandur Gyula. Kandur Gyulát hozzá kötözik a székhez. Nem, de hogy a székhez? A radiátorhoz. A székről nézi végig aztán Igen, és akkor a alter ego Szindbád kér grillezőtüket, amikor már a Kandur Gyula oda van kötve, és a Majmunka hozza a kicsit forró grillezőtüket, és akkor innen olvasom. Viszem csak még egy kicsit forró felett, Majmunka. Nem baj, lesz idejük kihűlni Gyula hímveszélyén, szólt alakmáson, és kedvesen mosolygott hozzá. Akkor történt először, hogy elöntött a hideg veríték. Bivajerős mellkasommal feszegetni próbáltam a sodront, mint egy szabaduló művész, de nem sok sikerrel. Majmunka ezüsttálcán hozta 3 tűt, mint úriházaknál a komornál látogatok névjegyért. Igen, szép mondatok, igen. Szindbád odajött hozzám, ültömben leráncigálta rólam a pantallómat, és megfogta az érdelemtől a combjaim közé bújó vesszőmet. Ilyen vészhelyzetekben olyan picire össze tud zsugorodni, mint egy pajor. Az előbből teljesen befette a makkot, ráncosan barnán összeborult fölötte. Szöszikém, gyere csak, ülj
Gyere csak ide, ülj rá Gyula bal combjára, kérte Szindbád. A Szöszi forgatta a szemét, mint egy jelezve, hogy nagyon hülyenek és érthetetlennek tartja a kérést, de szó nélkül teljesítette. Úgy látszik, ez olyan nap volt, amikor egy idegen kókler minden kíváncságát teljesítik a Macska utcában. A nők egyébként is szeretik a titokzatos férfiakat. Engem is szeretni szoktak, mert én is eléggé titokzatos vagyok, de jelenleg az onnan érkezett titokzatosabb volt nálam is, hiszen őt alig ismerték. Szindbád a jobb combomra ült, és én tudtam miért. Nem akarta, hogy képes legyek ellenkezni, hogy tiltakozásról mozgatni tudjam az altestemet. Még egy kicsit feljebb húzta az előbölt, és 3 tűt keresztben átszúrta rajta. Akkor még nem értettem, mi értelme ennek, de hamarosan rájöttem. És most összetette a lábát, ugye a riport. Kegyetlen. Hát igen, mondjuk ha abból indulok ki, ugye, hogy a Huszári filmben ugye a örököltönyös Latinovics ugye megjelenik, és ugye a gőzölgő húsleves fölött, vagy majmunka fölszolgálják a gőzölgő húslevest, ugye, és a nőkről, a hősiességről, a hősködésről beszélgetünk, akkor ugye tulajdonképpen ez annak egy átirata, ugye egy posztmodern eszközzel történt átirata, miközben a regény azért nem posztmodern, mert ez egy hagyományos mese. Tehát ugye a történet intrója után, ugye ez a titkos történet, ugye ez, amit most felolvasd, ez pont egy olyan rész egyébként, hogy a levéltárban előkerült 80 évi titkosítás utáni sztori, ha úgy tetszik. Ez egy kicsit olyan, de aztán mint a Pushkin titkos emlékiratai. Igen, tehát igen, de mondom, áthallás azért még egy pár mondatot azért úgy mégis. Hát Ugyebár, amikor Latinovics kvázi Szindbád kiüti a velőt a csontból, és utána meg piros paprikázza, én is úgy szerettem egyébként. Az benne van itt is egyébként. A pásztis, akkor pásztis, tehát a stílus. Azt mondja, miután szemrevételeztem őket immár új, egyelőre ismeretlen szerepünkben, majmunkat feltállalta a velős csontot, még pirítost is hozott, nyilván megszokásból, talán nem fogtam még fel, hogy ez rendhagyó ebéd lesz. Ugrunk, kózruk, vedd elő a édes, kérte a Szöszit, majd hozzátetted. Na, a lényeg az, hogy mi történik azzal a velővel. Rácsap egyet, és hova megy? Ebben a könyvben? Aha. Hát már nem is tudom, hova. Az ölébe repül. A sajátjában, majd a lányok rávették magukat. Ja, hát jó, hát ez innen kezdve az erotikus. Igen, hát innentől kezdve ez roppant erotikus, igen. Szóval azt mondja meg nekem a főszerkesztő, hogy hát van még egy-két hely, amit bejelöltem, de hát időhiányában ezt most nem fogom felolvasni. Azt mondja, a Tarandusz egy 2011-ben alapított könyvkiadó, mely elsősorban spirituális és ezoterikus irodalom, spirituális és ezoterikus szépirodalom. Miért kell ezt megismételni? Ezen belül ezoterikus mese, mert értelme nincs. De nyomatikus itt. Hát a spirituális és ezoterikus nem lehet más, mint szépirodalom. Hát tényirodalomban az... Hát van, hát azért tényirodalom hogy ne lenne? Hát az ezoterikus hagyománynak a tényirodalmi része hogy ne lenne? A felvilágosodástól erre fel, ami keletkezett, az mindaz. Aha. Ja, csak én de mondom, egyébként nyomatikusítás. Tehát ugye igen. Ezen belül ezoterikus mese, illetve történelmi regények és szakmunkák, szintéziskönyvek, továbbá ezoterikus e-könyvek megjelentetésével foglalkozik. Na, mi van? Spirituális, ezoterikus, az egy. Szintézis könyvek. Mik azok a szintézis? A szintézis az a Szintézis Szabad Egyetem közös együttműködésben kiadott kiadványok. Akkor nem kéne elmagyarázni, meg különben komoly. Ja, a Vessző után van és nagy Eszter. Hát most nyelvészkedhetünk rajta, de ugye azért nincsen kibontva. Csak az interneten ezt találtam. Nem, azért nincsen kibontva, ugye, mert rögtön felvetődik a kérdés, hogy na, akkor bontsuk ki mi. És akkor onnan kezdve már adva a diskurzus lehetősége. Tehát ugye a megmagyarázásnak ugye egy honlapon nem hiszem, hogy sok értelme lenne, hogy most kibontani, hogy a szintézis könyv ez is ezt jelenti, az elkönyv ezt is ezt jelenti, az ezoterikus szépirodalom és mese ezt is ezt jelenti. Tehát ugye ez egy nagyon nagy csomag, ami a kiadónak a portfóliója, hogy akkor már nevezzük szaknevén, és akkor ezen belül ugye rengeteg apróság, meg rengeteg irányban mozdul el ez a fajta kijelölés. Mekkora rajongótábora van ennek a fajta irodalomnak? Hát amennyire én tudom, nagyon nagy. Csak ugye abból kell kiindulni, hogy ez olyan, mint a titkos hagyományról, vagy titkos múltról beszélnénk, amiről mondjuk évszázadok óta nincsen szó. Hiszen az újkor, meg a felvilágosodás idejéig ugye ez a spirituális tudás, ugye ez a létező, inkább gyakorlott
tudásforma volt, aztán ugye a ráció, a logosz, ugye, amit a felvilágosodás hozott magával, az gyakorlatilag a háttérbe szorította. Itt nálunk ugye utóbbi 20 évben elég nagy reneszánsza van, tehát ugye jelesül például pont maga a Szintézis Egyetem, Szabad Egyetem. Magyarul erről már valamit életemben nem hallottam róla. Én is most találkoztam utóbbi hónapokban egyébként a fogalommal. Azt tudom egyébként, hogy nagyon sok gondolkodó, a Poppertől a Jankovicson keresztül nagyon sokan adnak ott elő, és gyakorlatilag egy gondolkodásformát sajátít el, ami a önmagunk megfigyelése. Tehát mondom, ez a spirituális vonulatnak az erősítését szolgálja, de mindazonáltal tudományos és filológiai alapokon megy. Tehát azért nehogy azt higgye valaki, hogy itt arról van szó, hogy a hétvégén összeülnek a szabad egyetemisták, és a köreik, illetőleg az előtt, igen, a kristálygömbből megmondják, hogy most akkor mi lesz a frankárfolyam. Annyira nehéz kitörni az előítéletekből és a sablonokból, mert most, hogy említi Popper Pétert, emberként nagyon kedvelem Müller Pétert, de ez a fajta... Itt azért mondom, hogy biztos, hogy lehet benne valami, csak valami távol tartja az ember. Ugye az előbb beszélgettünk, és a 20-21. századi amerikai irodalomról is megegyeztünk, hogy egy csomó tekintetben hasonló az ízlésünk, Charles Bukowskiról beszélgettünk, hogy attól, hogy mi az ízlésünk és mit olvasunk szívesen, megegyeztünk kedvenc könyveinkről, Hollywood Post. Szóval, hogy... nem szívesen megy az ember új utakra. Hát főleg itt Közép-Kelet-Európában nem. Tehát ugye nálunk az itt jócskán megvan ez a fajta előítéletesség, ami mindennel szemben érvényesül, ami titkos, vagy ami mondjuk, hogy úgy nem mondjam kunderai szóval, ugye nem tudás kategóriája. Tehát ami ugye a fátyol mögött mutatkozik meg, ugye mondom, itt Közép-Kelet-Európában inkább nem lengetjük a fátylat, vagy nem nézünk mögé, hanem ugye ez a teljesen tiszta negációval állunk szemben, és akkor azt mondjuk, hogy nem. Miközben lehet, hogy a mögé pillantás okán, vagy azt követően azért kiderül, hogy azért mégis ez a fajta tudás azért semmivel se alávaló, mint más. Most Kunderát említette, és az utolsó negyed órában foglalkozunk Kertész Imre új könyvével, a Ment és másként című könyve. Ebben például az egyik, amit csak úgy eszembe jutott, szóval arról ír, hogy Kundera eszével nincs különösebb baja, vagy filozófiájával, de borzasztó közepes regényeket ír, mondja Kertész Imre. És hogyha jobban belegondolok, valóban a halhatatlanságtól kezdve végig lehetne gondolni, hogy vagy éppen nemrég a 11 perc kapcsán a Coelho került szóba, beszéltük meg a szerkesztővel, hogy nagyon-nagyon sikeres, azt hiszem 2009-ben a 11 perc volt a világon legsikeresebb könyv, abból adták el a legtöbbet. Miközben szabad azt mondani, hogy hatásvadász, vagy utazik a nőkre például. Hát azért mondjuk Coelhót és a Kunderát ből nem venni egy kalap alá. Tehát a Kundera az egy jóval filozófikusabb és eszmetörténetibb. Tehát ugye valamennyi... ezt kivitatja, csak éppen azt mondtam Kertész Imrét idézve, hogy attól még ez nem nagy regények ezek. Nem. De hát a Kundera ezt ki is nyilvánította annak idején, amikor most nem tudom melyik regényének az elején van ez az idézete, ugye, hogy a férfi és a nő mind a két iker bolygó ugye kering egymás körül, tehát ugye ez a yin-yangra játszó páratlan történet, ugye, amiben gyakorlatilag az összes regénye leledzik. Tehát ugye mindig ezt a fajta kettősséget vizsgálja minden egyes művén keresztül, miközben kap egy filozófiai síkot sok tekintetben, hiszen azért a mitosz elemzései, a közép-kelet-európai irodalomra vonatkozó elemzései, az irodámi felvezetései a tudásról, ugye igen, azok mind rejtett tudásként ott vannak a művek igen, mögött. De Umberto Eco, Kundera, Coelho, mindenében megvan az, hogyha elolvasom, és akkor mit olvastam. És ez úgy benne van, és akkor az ember egy kicsit gyanakolva válik. Letelt az időnk, köszönöm Molnár Csabának, hogy eljött a 3 Kristály legendája című könyvet, a figyelmükbe. Itt volt Kovács Attila Zoltán főszerkesztő, nem volt itt Szappanos Gábor, a Királynő mélyen című könyv, már a borító is izgalmas. Na mindegy. Szóval, és akkor nem beszéltünk Zsír Balázs Olajról Lép című könyvéről. Köszönöm, hogy eljöttek. Köszönjük szépen. Klubrádió. Tények.